A Tamási Kutya Otthon javára a helyi futócsoport által szervezett jótékonysági Mikulás futáson az állatok ellátását szolgáló legalább 3 havi élelem gyűlt össze, mely nagy segítséget jelent a Tamási Állatvédő Egyesület számára. Meglepetésünkre és nagy örömmel vettük, hogy ilyen sokan részt vettek ezen az eseményen, úgyhogy ezúton is köszönöm szépen a szervezőknek és mindenkinek, aki részt vett ezen az eseményen. 2021. november 21-én költözhettünk át, ugye addigra megkaptuk a hivatalos engedélyt hogy a beköltözéshez. Minden helyiségünk nincs még készen, de akik jelenleg a gondozásunkban vannak, 12-en őket el tudtuk szállásolni itt ezen a telephelyen, és akkor így megalakult a Tamási Kutya Otthon. Az orvosi szoba még felújításra szorul, de így nagyjából megvagyunk vele, a karanténos helységgel készen vagyunk, van egy buli negyed, majd meglátjátok, ott egy ilyen nagyobb hálószobát alakítottunk ki a kutyusainknak, ott vannak ugye napközben. Sziasztok, gyerekek! Hello, Jerike, Dobika! Jól van mindenki? Minden rendben? Mi újság van? Nem vagytok éhesek még? Vacsora idő van. Készen van a karanténos helységünk, a lábadozó helységünk, a konyhánk, ahol most jelenleg tartózkodunk, fürdő, WC, mosogató, tisztítószeres, tehát ezek a helységek így megvannak. Megbeszéltük az egyesület tagjaival, hogy mindenki előre befizeti a tagdíjat. Az előre befizetett tagdíj viszont kevés lett volna az álom megvalósításához, hogy az otthontalanná vált ebekről megfelelő körülmények között tudjanak gondoskodni. Folyamatosan szponzoráltak bennünket tamási vállalkozók, akiknek nagyon sokat köszönhetünk, anyagban, illetve munkában is hozzájárultak ahhoz, hogy most mi jelenleg itt legyünk, illetve sikerült kialakítanunk svájci kapcsolatszervezetet, ők is rengeteg adománnyal láttak el bennünket. Nincs még kész sajnos minden helységünk, folyamatosan fogadunk el OSB-lap, kerítésdrót, HD-háló, illetve vasanyag, tehát zárt szelvény, mert ugye hát a hegesztési munkálatokat tovább kell folytatnunk. Maximálisan 25 kutyusról fogunk tudni gondoskodni ezen a telephelyen. Ugye nagyon fontos volt számunkra, hogy ne csak egy ilyen egyszer-egyes kennelben legyenek ezek az állatok, hanem ezt a családias hangulatot, tehát nagyobb részeket, tehát ebből nem engedtünk, illetve ugye mivel munka mellett csináljuk, ezért nincs is lehetőségünk rá, hogy 25-nél több kutyusról tudjunk megfelelően gondoskodni. 13-an vagyunk az egyesületben, akik alapító tagok, de az aktív munkákat körülbelül 6-an és 7-en látjuk el. Hétről hétre vannak gyermeksegítőink, akiknek nagyon-nagyon örülünk. Ők is maximálisan kiveszik a részüket a munkából, legyen szó takarításról, vízcserélőről, kutyasétáltatásról, játékról, tehát bármiről. Úgyhogy így 7-en vagyunk, akik így hétköznap reggel és este ellátjuk ezeket az állatokat. Tamási város önkormányzata is nagy részt vállalt abból, hogy az önkéntesekből álló csoport munkáját támogassák. A város önkormányzata abban tudta támogatni a szervezetet, hogy egy állandó telephelyet biztosít számára. Gyakorlatilag határozatlan időre szól. Ez a volt állattartó telep, közlekedési szempontból jól megközelíthető, ugyanakkor a lakórészekhez nem esik annyira a közel, tehát igazából senkit nem zavarnak. Szombat délután javában folyt a munka a telepen, amikor a négylábúak körül elvégzendő mindennapi teendők mellett természetesen játékra is sor került. A fiatal segítők örömmel veszik ki a részüket minden munka folyamatból. Az összes kutyus nagyon aranyos, és nagyon nagy boldogsággal tölt fel, hogy ennyire örülnek aznak, hogyha valaki foglalkozik velük. Az állatvédők, a menhelyek sokszor hangsúlyozzák a felelős állattartás fontosságát. A Tamási Kutya Otthonba tesznek is azért, hogy a fiatal generációknak megmutassák, megtanítsák, hogy kell megfelelően gondoskodni az állatokról. Számomra ez nagyon nagy boldogság. Én gyerekkorom óta nagyon-nagyon szeretek a kutyákat. Otthon is mindig volt kutyánk, amikor én nőttem fel akkor is, amikor a gyermekeim akkor is. Kutya nélkül én el sem tudom képzelni az életem. És kialakult itt ez a kis csapat Tamásiban. Anett felhívására most már jó 2 éve csatlakoztam én is, és itt nagyon jó, mert itt mindig van kutya, mindig van új kutya, aki lehet segíteni, akit lehet egy kicsit felkészíteni a gazdás életre. Úgyhogy ez nagyon, nagyon nagy sok boldogságot és erőt jelent a mindennapokban. Ez a mi doppingszerünk tulajdonképpen.
És ami még számomra különösen nagyon fontos, itt a kutyás berkekben is nagyon fontos az utánpótlás nevelés. És vannak segítőink, gyerekek, a legrégebbiek lassan 2 éve járnak velünk, de januárban lesz 2 éve, és ez azért nagyon fontos, mert azt gondolom, hogy az állatszeretete mellett nagyon fontos a felelős állattartás is, és bizony itt a gyerekek ezt megtanulják. Látják azt, hogy mennyi feladattal, mennyi munkával jár egy állatról gondoskodni, mennyi sok tennivaló van körülöttük, megtanulják, hogy mi az, hogy ivartalanítás, hogy ez miért fontos, és ezt már ők így fogják továbbadni a barátoknak, ismerősöknek, és amikor ők felnőnek, ők biztos vagyok benne, hogy ők felelős kutyatartók lesznek. A Tamási Kutya Otthon jelenleg 12 ebnek ad helyet, míg szerető gazdigat nem találnak számukra.